Ha te is a lehetőségeid felett élsz, több pénzt költesz, mint amennyit meg tudsz keresni, akkor már is pénzügyi bajba kerülsz. Még a leggazdagabb hírességek is szembesültek már ezzel. Nézd meg például Mike Tyson-t. Annak ellenére, hogy karrierje során több mint 300 millió dollárt keresett, extravagáns életmódja túlszárnyalta a bevételt, és végül 2003-ban csődöt jelentett. Hihetetlen, nem? A kérdés az, hogy miért vagyunk hajlamosak erre? Miért akarunk mindig nagyobb lábon élni, mint amennyit megengedhetnénk magunknak, és miért nem tudunk kitörni a pénztelenség körforgásából? Itt az ideje, hogy megfejtsük ezt a rejtét, és megszerezzük azt a pénzügyi bölcsességet, amit nem tanítanak nekünk az iskolába. Elérkezett, hogy felfedezzünk egy jobb keretrendszert a pénz megértésére. Egy olyan módszert, amely kulcs lehet ahhoz, hogy megtörjük a fizetéstől fizetésig tartó élet körforgását. Vágjunk is bele! A történelem során az emberek szükségletei kielégítése érdekében kereskedelmet és cserekereskedelmet folytattak. A mezopotámiaiak fegyverekért, a rómaiak sóért kereskedtek, a selyemút pedig megkönnyítette a kelet és nyugat közötti árucserét, beleértve a szörmét, fűszereket és drágaköveket. Idővel a pénz az értéket jelképező eszközzé vált, és különböző formákat öltött az érméktől a bőrön át a papírig. Az elfogadáshoz a valutának bizalomra volt szüksége, ami gyakran abból fakad, hogy egy jó hírű intézmény, egy kereskedelmi cég, egy bank vagy egy kormány bocsátotta ki. A pénz tehát a legegyszerűbb formájában olyas valami, amit mindenki hajlandó elcserélni árukért, szolgáltatásokért vagy kölcsönök visszafizetéséért. Ez az a motor, ami a világot mozgásban tartja. Bár a pénznek értéke van, mégis megvan az a hátborzongató szokása, hogy kicsúszik a kezünk közül, ha egyszer a kezünkbe vesszük. Egy nemrégiben készült tanulmány szerint az emberek kevesebb, mint 40%-ának van annyi megtakarítása, ami elegendő lenne egy 1000 eurós vészhelyzet kezelésére. A nagy kérdés az, hogy miért? Mi az, ami miatt sokunknak nehéz megőrizni a nehezen megkeresett pénzünket? Ha egy 9-től 5-ig tartó munkát végzel, akkor a hogyan költöttem ennyit egy elég gyakori kérdés lehet a hónap végén. Ez az önvizsgálat gyakran vezet ahhoz a felismeréshez, hogy változtatásokra van szükség, de a költekezési körforgásból való kitörés rendkívül nehéz lehet. Természetesen a spórolás nagyobb életmódbeli változtatásokkal járhat, például azzal, hogy olcsóbb környékre költözünk, vagy kihagyjuk az éves nyaralást. Ez azonban azt is jelentheti, hogy közelebbről szemügyre vesszük az apró, felhalmozódó kiadásokat, amelyek gyakran elsiklanak a figyelmünk felett. A havi előfizetésektől kezdve, amelyeket már régen le kellett volna mondani, az ellenállhatatlan ajánlatok által kiváltott impulzus vásárlásokig rengeteg olyan esztelen költekezési szokás van, amelyek csendben kimerítik a pénztárcánkat. Az ezektől a szokásoktól való megszabadulás lehet a kulcs ahhoz, hogy visszanyerjük a pénzügyek feletti uralmat. De mik is ezek a szokások? A ruhatárat szezononkénti frissítése jobban megterheli a pénzügyeidet, mint gondolnád. A fast fashion trendek és az influencerek állandó zsákmányszerzései sokakat meggyőztek már arról, hogy a gyakori ruhavásárlás elengedhetetlen. Azonban az időtlen ruhatár alapdarabjainak és a réteges öltözködés művészetének megbecsülésétől egyre inkább eltávolodunk. Egy másik gyakori költekezési buktató, ha tervezés nélkül megyünk be a közértbe. Bár köztudott, hogy az éhség impulzív vásárláshoz vezethet, ugyanilyen káros tud lenni az is, ha nem készítünk listát, vagy nem vagyunk tisztában azzal, mi nincs otthon. Az a hozzáállás, hogy gyorsan beugrok és veszek néhány terméket, gyakran azt eredményezi, hogy a tervezetnél többet vásárolunk, ami szükségtelen kiadásokhoz vezet. A késedelmes számlafizetések szintén hozzájárulnak a pénzügyi bajokhoz. A halogatás sokba kerülhet. Ha ugyanis az ember elfelejt időben fizetni, az késedelmi díjakhoz, kamatokhoz és hitelképessége esetleges romlásához vezet. Ha szokásoddá teszed a számlák azonnali befizetését vagy emlékeztetőket állítasz be, simán megkímélheted magad ezektől a felesleges költségektől. A promóciók, leértékelések csábítása a költekezés másik csapdája. Bár a leárazások csábítóak, de ha csak azért veszünk meg valamit, mert éppen akciós, nem pedig azért, mert tényleg kell, azzal fölösleges dolgokat halmozunk fel és pénzt pazarlunk. A klasszikus kifogás miszerint olyan jó volt az ajánlat, hogy nem tudtam otthagyni, végül többe kerülhet, mint amennyit megspóroltál. A mikrotranszakciók, különösen a mobiljátékokban szintén alattomosan leszívhatják a banki egyenlegedet. Ami ártalmatlannak tűnő letöltésnek indul, az könnyen a játék frissítéseiért vagy extrákért történő ismételt vásárlássá válhat. Ez az alattomosan kialakuló szokás nem csak a gyerekekre korlátozódik. Rengeteg felnőtt is a mikrotranszakciók
csapdájába esik. Az autó birtoklása jelentős pénzügyi teherré vált, mivel az átlagos európai állampolgár nagyjából 45 000 eurót költ új autók kifizetésére, derül ki a Kelley Blue Book KBB adataiból. Ez a statisztika riasztó, különösen ha figyelembe vesszük, hogy sokan magas kamatozású hitelekhez folyamodnak, hogy ezeket a kifizetéseket teljesíteni tudják. Bár a havi törlesztő részletek egyesek számára kezelhetőnek tűnhetnek, a valóság az, hogy ez a legtöbb ember számára jelentős összeget jelent. Ha figyelembe vesszük az olyan további költségeket, mint a benzin, a karbantartás, a biztosítás, az adók és a regisztráció, a pénzügyi megterhelés még nyilvánvalóbbá válik. Az autóval kapcsolatos túlköltekezés gyorsan a bankszámla apadásához vezethet. Szilárdan hiszem, hogy az embereknek csak olyan autóba kellene befektetniük, amelyet valóban megengedhetnek maguknak. Álláspontom azon meggyőződésen alapul, hogy az autóra fordított összes kiadásnak ideális esetben a havi jövedelem 10-15%-a között kellene mozognia ahhoz, hogy megfizethetőnek lehessen tekinteni. Ha az autóra fordított kiadások túlságosan megterhelik a költségvetésedet, akkor itt az ideje átértékelni a pénzügyi megközelítésedet. Egy másik égbekiáltó probléma lehet a megtakarítási szándék hiánya. Konkrét célkitűzés nélkül a megtakarítás egy nehezen megfogható fogalom. Egy egyértelmű szándék megfogalmazása alapot ad egy megtakarítási terv kialakításához. Egy meghatározott megtakarítási összeg és határidő megszabása kézzel foghatóvá teszi a cél elérését. Ez rávilágít a kisebb megtakarítások hosszú távú hatására is, motivációt és elégedettséget nyújtva. Bontsd le a célodat kezelhető lépésekre, számold ki, hogy mennyit kell megtakarítanod minden egyes fizetésből, és következetesen figyeld az előmeneteled, hogy a pályán maradj. Ha a megtakarításod egy konkrét szükséglethez vagy vásárláshoz igazodik, a cél még hatásosabbá válik. Ezeknek a gyakori költekezési buktatóknak a mellőzése és a tudatos döntések meghozása minden bizonnyal segíteni fog visszanyerni a pénzügyeid feletti uralmat és megtakarítani a pénzedet. Ezzel el is érkeztünk ahhoz a kérdéshez, hogy miért fontosabb a megtakarítás, mint a pénzkeresés. Amikor személyes vagyonunk növelésére törekszünk, általában a hangsúly a nagyobb jövedelem elérésére helyeződik. A költekezési szokásaink azonban aláássák ezeket az erőfeszítéseket. Egyszerű koncepció. Minél takarékosabb vagy ma, annál több pénzed lesz holnap. Ennek ellenére hajlamosak vagyunk figyelmen kívül hagyni a megtakarítás erejét, mint a vagyon felhalmozásának legitim stratégiáját. Ez érthető, hiszen pénzt költeni általában könnyebb, mint megtakarítani. Tehát, ha már itt tartunk, mi bír nagyobb súllyal? A jövedelem vagy a megtakarítás? Az én álláspontom a megtakarítások mellett szól. Ahhoz, hogy megértsük ezt a perspektívát, beszéljünk a vagyon felhalmozás természetéről. Abszolút lehetséges a vagyon felhalmozása égbeszökő jövedelem nélkül is, de ugyanez nem mondható el a vagyon felhalmozásáról szilárd megtakarítási terv nélkül. A megtakarítás lényegében azt jelenti, hogy kevesebb pénzt költünk. Az előnye? Takarékot képez a jövőre nézve, különösen bizonytalan időkben. Ez azt jelenti, hogy a megtakarításod egyfajta láthatatlan jövedelemként működhet a későbbiekben, ami nyugalmat biztosít a bizonytalanság és az ingadozás közepette. A jövő kiszámíthatatlan, nem tudhatjuk, hogy eltűnnek-e a jövedelemforrásaink, vagy hogy mikor jön a következő gazdasági visszaesés. A megtakarítás szokásának kialakításával azonban puffert hozunk létre ezekkel a kiszámíthatatlan eseményekkel szemben, biztonságérzetet és biztosítékot nyújtva arra az esetre, ha bármi történne velünk. A megtakarítás egyedülálló kettős előnnyel jár, ami egy olyan pénzügyi forgatókönyvet hoz létre, amelyben mindenki nyer. Ha csökkented a kiadásaidat, az olyan, mintha kettőt az egyért ajánlatot kapnál. Nem csak a bankszámla egyenleged növekszik, hanem azt is felfedezed, hogy kevesebből is kényelmesen tudsz élni. Ez azt jelenti, hogy a bevételeid tovább terjedhetnek, és a költségvetésed olyan módon bővülhet, ami egyszerre nyújt pénzügyi biztonságot és rugalmasságot. Ráadásul a szűkösebb költségvetésen való élés művészete több előnnyel jár, mint csupán anyagi megtakarítások. Ez egy hatékony eszköz az akaraterő és a fegyelem fejlesztésére is. Egy olyan világban, amely reklámokkal és a legújabb trendek követésére irányuló társadalmi nyomással bombáz minket, a felesleges vásárlások késztetésének való ellenállás tudatos választássá válik. Ez a döntés nem csak megóv attól, hogy a fogyasztás csapdájába essünk, hanem az önállóság érzését is ápolja. A modern társadalom gyakran arra ösztönöz minket, hogy költsünk, hogy beilleszkedjünk. Különösen a közösségi média befolyásolja az életünket. A lépéstartás azonban pénzügyi problémákhoz vezethet. A közösségi médiában megjelenő mutatós autók és luxusnyaralások mögött
mögött a valóságot elnyomó adósság rejtőzhet. Ezért értékes készséggé válik, ha megtanulunk nemet mondani a felesleges vásárlásokra, azokra, amelyek nem igazán növelik a boldogságunkat. A több megtakarításnak van egy másik fontos előnye is, kevesebb pénzre lesz szükséged a nyugdíjba vonuláshoz. Ez azt jelenti, hogy több év áll rendelkezésedre, hogy élvezd az életet, minőségi időt tölts szeretteiddel és hódolj a hobbiaidnak, ahelyett, hogy a munkádhoz lennél kötve az anyagiak miatt. Minél többet teszel félre a nyugdíjszámládon, annál gyorsabban mehetsz nyugdíjba és érheted el az anyagi függetlenséget. A több pénz megszerzésének időigényes folyamatával ellentétben ma olyan döntéseket hozhatsz, amelyekkel tisztességes összeget takaríthatsz meg. Az előfizetések lemondása, a közüzemi szolgáltatókkal vagy biztosító társaságokkal való tárgyalások, valamint felesleges kiadásokra való nemetmondás percek alatt elvégezhető. Mire érdemes tehát összpontosítani a figyelmünket? Pénzkeresésre és több bevételre, vagy kevesebb kiadásra? Nos, az én válaszom erre az, hogy egy kicsit mindkettőre. Ez a két szempont kéz a kézben működik, megakadályozva, hogy túlságosan elhajolj valamelyik irányba. Ha egyensúlyt teremtesz a több bevétel és a kevesebb kiadás között, akkor mindkettő előnyeit élvezheted anélkül, hogy a mérleg túlságosan elbillenne. A történet kevesebbet költés részével már foglalkoztunk. Most pedig térjünk rá a másik oldalra, a pénzkeresésre. Abban mindannyian egyetérthetünk, hogy a pénz az életünk egyik mozgatórugója. Képzeljünk el egy világot nélküle. Lehetséges lenne egyáltalán a túlélés? Elképesztő belegondolni, hogy a pénz, amely lényegében egy kitalált kreáció, ilyen kulcsfontosságú szerepet játszik. A közhelyes státuszán túlmenőleg a jelentősége hangsúlyosabb, mint valaha. Globális világunkban egyre erőteljesebben érvényesül a kapitalista szerkezet, ahol egy személy magas nettó vagyonával növekvő tiszteletet és kimagasló befolyást szerez. A Forbes magazin szerint az olyan személyiségek, mint Jeff Bezos, Bill Gates és Larry Page a világ legbefolyásosabb személyiségei közé tartoznak, az 5., 7. és 10. helyet biztosítva maguknak. Mi a közös vonás? Mindannyian beletartoznak a világ 10 leggazdagabb embere közé. A fontosabb gondolat az, hogy többre vágyunk, de ez mégsem olyan valami, amit megtanítanak nekünk. Kérdezem én, emlékszel még a személyes pénzügyek egyszer egyére? A válasz határozottan nem. Ez azért van, mert ilyen tanórák nem léteztek, és még a mai napig, annak ellenére, hogy az emberek 83%-a egyetért azzal, hogy a pénzügyeknek a tananyag részét kellene képezniük, manapság az iskolák 99%-ában aligha találsz ilyet. Miért van tehát a szakadék? Az idő múlásával a technológia, az egészségügy és az élet szinte minden területén fejlődésnek lehetünk tanúi. Meglepő módon a világ számos részén az oktatási rendszer nagyrészt változatlan maradt. Még mindig ugyanazokat a tanulási módszereket követjük, mint szüleink az ő idejükben. A hagyományos tantervből hiányzik a pénznek szentelt tantárgy. Még az üzleti kurzusok is gyakran figyelmen kívül hagyják ezt a kulcsfontosságú témát. Létezik egy mítosz, miszerint a gyerekeknek nem szabad fiatalkoruktól kezdve a pénzről tanulniuk. Egy 8 éves gyerek látványa egy 100 eurós bankjeggyel talán meglepő lehet, de ez a félreértés abból ered, hogy elhanyagoljuk a gyerekek tanítását az emberiség által valaha létrehozott egyik legfontosabb eszközről. A másik kihívás az, hogy a legtöbb tanár nem tanult a pénzről, amikor maga is diák volt. Nehéz olyasmit tanítani, amit nem tanítottak meg neked sem. Caroline Edwards, egy bank pénzügyi képességekért felelős vezetője úgy véli, hogy sok tanár azért vonakodik a pénzügyek tanításától, mert nem bízik abban, hogy képes olyasmit tanítani, amiben ők sem érzik magukat jártasnak. Ha pedig azt feltételezzük, hogy a gyerekek pénzügyi nevelésének felelőssége a szülőkre hárul, az is teljesen téves lenne. Ha a legtöbb tanár nem érzi magát alkalmasnak a pénzügyek tanítására, képzeljük el, hogyan érezhetnek a szülők. Ez egy olyan ördögi kör, amelyet meg kell törni. Robert Kiyosaki, a Gazdag Papa, Szegény Papa könyv szerzője szerint az iskolák elsősorban arra nevelnek minket, hogy jó alkalmazottak legyünk, ahelyett, hogy megtanítanának minket arra, hogy a pénzt a saját hasznunkra fordítsuk. Ellentétben azzal a hiedelemmel, hogy a diploma megszerzése után könnyű munkát találni, a valóság meglehetősen komoly kihívásokkal tűzdelt. Az álommunkahely megszerzése egyre nagyobb versenyt jelent, számos jelentkező verseng ugyanazokért a pozíciókért. Ráadásul a munkahely biztonsága sem garantált többé, mivel sok vállalat kevésbé lojális az alkalmazottaihoz, mint a múltban. A munkavállalók hirtelen elbocsátásokkal szembesülhetnek, amint azt több millió ember is tanúsítani tudja, akik önhibájukon kívül veszítették el állásukat a koronavírus miatt. A munkavilágában bekövetkezett változások ellenére sok iskola még mindig abból indul ki, hogy a munkahely megtalálása és megtartása nem jelent jelentős kihívást, és ennek megfelelően alakítja oktatását.
A másik ok, amiért a pénzügyi oktatás gyakran a rövidebbet húzza az iskolákban, a zsúfolt időbeosztás. A szűkre szabott tanterv csak egy kis időt hagy a pénzügyekre. Azonban nincs minden veszve. Bár a gyerekek érinthetik a pénzzel kapcsolatos fogalmakat olyan tantárgyakban, mint a matematika vagy a társadalomtudomány, a kulcs az, hogy ezeket a leckéket valós alkalmazásokkal kell alátámasztani. Ez a kapcsolat biztosítja, hogy amit az iskolában a pénzről tanulnak a gyerekek, azt gyakorlati, mindennapi forgatókönyvek segítségével véssék a fejükbe. Sokan a közösségi média csatornáihoz fordulnak személyes pénzügyi ismeretekért. A digitális világnak azonban megvannak a maga buktatói. Vannak olyan pénzügyi tanácsadók, akik meg akarják szerezni az emberek nehezen megkeresett pénzét. És nagyon fontos megérteni, hogyan működnek ezek az átverések, hogy megvédjük magunkat. Az egyik leggyakoribb átverés a díjak túlszámlázása. A pénzügyi tanácsadók szükségtelen vagy kevésbé átfogó szolgáltatásokért is felszámíthatnak díjakat. A szerződésekben nem világosan feltüntetett rejtett díjak szintén váratlanul érhetnek. Pénzügyeid védelme érdekében légy éber a felszámított díjakkal kapcsolatban, kérdezz, ha bizonytalan vagy, és hasonlítsd össze a különböző tanácsadók által felszámított díjakat. Egy másik lehetséges átverés a nem megfelelő befektetések ajánlása. A pénzügyi tanácsadók kötelesek olyan befektetéseket javasolni, amelyek összhangban vannak az ügyfél céljaival, kockázattűrő képességével és pénzügyi lehetőségeivel. Ha nem megfelelő befektetéseket javasolnak, felelősségre vonhatók az ebből eredő veszteségekért. Óvd meg magad az ajánlott befektetések megértésével, kérdések felvetésével, és kétségek esetén kérj második véleményt. Lépj ki a kiskapuk árnyékából, ismerd meg a pénzt a saját módszereid szerint, és tedd fényessé a jövődet. De akkor felmerül a kérdés, hogy nem késő-e már elkezdeni és tanulni a pénzről? Véleményem szerint soha nem késő. A pénzügyi műveltséget és a megtakarítás művészetét bármelyik életszakaszban el lehet sajátítani. A költségvetés megalkotása, legyen az bármilyen kicsi is, hosszú távon jelentős nyereséget hozhat. Igen, jól hallottad. Akár iskolás vagy, akár a szakmai életben navigálsz, a koncepció továbbra is releváns és hasznos marad. Még ha úgy is gondolod, hogy kinőtted a pénzügyi tanulás szakaszát, fontold meg e tudás továbbadását a szeretteidnek. Felbecsülhetetlen értékűnek bizonyulhat számukra. A pénzkeresés túlmutat a másoktól való tanuláson, ez az önelemzésről szól. A termelés eszköze lehet egy alkalmazás kifejlesztése, egy szoftver létrehozása vagy egy olyan fitnessmárka létrehozása, amely hatékonyan szolgál ki egy piaci igényt. Míg sokan a hagyományos 9-től 5-ig tartó munka útját követik, a termelési képességet nem áll meg itt. Önmagad termelőként való felismerése magában foglalja annak megértését, hogyan tudsz értéket teremteni a piac számára. Ha nagy mértékben tudsz értéket előállítani, az nagymértékű pénzkereset jelent. Egy vállalkozás beindítása az emberek igényeinek és problémáinak felismerésével kezdődik. A piackutatások, felmérések segítenek megérteni az embereket, és lehetővé teszik olyan termékek vagy szolgáltatások kifejlesztését, amelyek az ő problémáikat kezelik. Az egészségügyben például egy telemedicinális platform távkonzultációkat kínálhat, és ezzel kényelmesebbé teheti a betegek életét. A kivételes ügyfélszolgálat egy másik módja az értékteremtésnek. Azzal, hogy az ügyfelek megbecsültnek érzik magukat, elősegítheti a hűséget, és arra ösztönzi őket, hogy ajánlják a márkát. Összefoglalva, a fogyasztói szerep tudatosítása, a vásárlások naplózása és a költségvetés meghatározása létfontosságú lépések. A termelővé válás azt jelenti, hogy maximalizáljuk azt az értéket, amelyet a társadalom számára egy munkahelyen, vállalkozásban vagy más termelési módszereken keresztül nyújtunk. Ez az önismeret és a hozzájárulás útja. Ne feledjük, hogy a pénzügyi szabadság kulcsa kétségtelenül a nagyobb jövedelem, ami a befektetői utazásra ösztönöz bennünket. Az egyenlet azonban nem teljes, ha figyelmen kívül hagyjuk a kevesebb költekezés kulcsfontosságú szempontját. Míg a fogyasztás az emberi lét természetes velejárója, az egyre növekvő vágyak által vezérelt hiperfogyasztásra való hajlamunk a mindennapi élet központi örömévé vált. A kapitalizmus, különösen az ipari forradalom utáni időszak exponenciálisan megnövelte a globális fogyasztás mértékét. A második világháború után a fejlett világ a fogyasztás drámai megugrásának tanúja volt, ami korunk egyik meghatározó aspektusává tette azt. A fogyasztás, amely egykor elsősorban a szükségletek kielégítéséről szólt, a hatalom és a szabadság szimbólumává vált. A megélhetéshez való jog, a társadalmi-gazdasági ranglétrán való felemelkedés és az egykor az elit számára fenntartott fogyasztási szintekhez való hozzáférés ma már felszabadító utazás. Azonban felmerül a kérdés, ki viseli ennek a fogyasztásnak az árát? Mi vagyunk az egyedüli elszámolások
elszenvedői ennek. Mindezek az emberi vágyak nem véletlenül túlzóak. Ezeket a nemzetközi kereskedelmi piac termelői alakítják ki. A túlzott fogyasztás kultúráját ápolják, ami egy véget nem érő körforgáshoz vezet. Ezért személyes elkötelezettségként felelősségünké válik, hogy megértsük minden egyes vásárlásunk következményeit. Magunkra, a környezetre és a kevésbé kiváltságosokra. Az információ tudatosságot és együttérzést szül. A fogyasztási döntéseink hatásának megértése és a fenntarthatóság választása személyes elkötelezettségünk kell, hogy legyen.